Üdvözöllek! Mama mesét hallasz, a címe Csenevész diófa. Volt egyszer egy szép, gondozott kert. Ott kezdődött az én életem. Egyszerűen csak kibújtam egy földbe került dióból. A gazda, mikor látta, hogy kidugtam a fejem a földből, kicsit gondolkodóba esett. Mit is csináljon velem? Ha már itt van, maradjon még egy ideig, aztán majd találok neki helyet máshol, gondolta. Én meg csak nőttem, szépen cseperedtem. Aztán egy társasház közelében kivágták az elöregedett, hűs árnyat adó fákat. Csupasz lett az addig fákkal ékesített, szépen gondozott füves terület. Nos, akkor kerültem én ide, a jelenlegi élőhelyemre. Majd, ha megnövök, és nyáron hétágra süt a nap, az illatos dús lombjaimmal hűs enyhülést adjak az itt élő embereknek, búvóhelyet a madaraknak, és a termésemmel, a dióval, élelmet az erdőből erre tévedt mókusoknak. Szóval ez lenne az én feladatom. Csak egy baj van velem, az erre járó emberek szerint. Kicsi csenevészfa vagyok. Már jóval nagyobbnak kellene lennem. Aztán még mindenféle jelzőket aggatnak rám. Figyelj csak! Satnya, gyenge, nyiszlett és nyomvadt. Ez mind én lennék. És ha ez még nem volna éppen elég, néha hitványnak és vakarcsnak is neveztek. Te ismered ezeket a szavakat? Hát bizony, én egészen eddig nem tudtam, mit is jelenthetnek. Amikor ilyen jelzőkkel illetnek, bizony nagyon szomorú és bánatos vagyok. Hiszen még csak 7, talán 8 éves, ha lehetek. Szóval ilyen megpróbáltatásoknak vagyok én itt kitéve. Aztán megrázom magam, és azt gondolom, na várjatok csak, pár év, és csodálkozni fogtok. Jó lesz még a hűs lombjaim alatt a nyári melegben megpihenni. Azt azért elmondom, van ám, aki a gondomat viseli. A nyári nagy melegben a fatestemet vízzel felfrissíti. Nos, akkor most elmesélem, milyen is az én életem itt a szép, füves terület szélén. Tőlem kicsit távolabb van egy erdő, és nem messze a lakóházak. Elég sok ember jár errefelé, szeretek itt élni. Tavasztól egészen késő őszig káprázatosan szép ez a terület. Ilyenkor télen alig várom, hogy végre tavasz legyen. Várom, hogy a tavaszi nap sugaraival a hideg téli után simogasson, felmelegítsen. Szeretem a tavaszt, ahogy a nyarat és az őszt is. Ilyenkor minden üde, zöld és színes körülöttem. A telet viszont őszintén megmondom, eddig nem szerettem. Télen bármerre is nézek, nem látok mást, csak a szép zöld ruhájukat levetett alvó, csupasz fákat. Igaz, hótündér néha bársonyosan puha, fehér takaróval borítja be a tájat. Látom, ahogy az erdő fái a pihepuha hópaplannal betakaróznak. A télnek ezt a fehér bársonyos arcát nagyon szeretem. Jönnek a gyermekek, és hóembert építenek itt mellettem. Ilyenkor én is jól érzem magam. Csak sajnálom, mikor melegszik az idő, ő, a havas társam, egyre kisebb és kisebb lesz. A végén csak egy biztócsa marad a helyén. Én meg társ nélkül maradok,
és csak unatkozom. Most viszont olyan dolog történt velem, ami csodálatosan szépé és boldoggá teszi az én téli életem. Megszűntek az egyhangú unalmas napjaim. Egy hideg fagyos reggelen apró kicsi madarak jelentek meg a csenevész nyiszlet gyenge ágaimon. Hát ti, hogy kerültetek ide? Kértem őket. Aztán olyan csipogás lett a válasz, majd megsüketültem a nagy hangzavarban. Egymást túlcsipogva próbálták elmondani, fáznak és éhesek. Ebben a hidegben bizony itt élelmet keresnek. Ennivaló nélkül aligha élik túl a telet, ezért aztán összeszedték minden bátorságukat, és az ember közelébe merészkedtek. Az erdőben, mikor fagyos és vastag hótakaró van a fákon, nem találnak maguknak élelmet, így aztán segítségre szorulnak, hogy átvészeljék a hideget. És mikor megérkezik a tavasz, hangos madárcsicsergésre ébredjenek reggelenként az itt élő emberek. Szóval én hallgatok, és a madarak csipognak, jó hangosak. Aztán egyszer csak hús, egy pillanat, és mintha csak vezényszóra tennék, felröppen rólam az éhes madársereg. Valaki jön a házból, és madárgolyót akaszt a csenevész ágamra. Na, több se kellett a madaraknak, rögtön rávetették magukat. Én, a fejletlen csenevész kis fa, csak álltam meglepetten, és csodálkoztam. Na hát, ennyi madár sosem volt még rajtam, alig fértek el az ágaimon. Aztán egyre több és több lett a rám aggatott madáreledel. Fel lettem díszítve, akárcsak egy karácsonyfa. Csak nekem madárgolyók és madáretetőben napraforgó volt a madaraknak szánt díszem. Na és ez a sokféle madár, megszámolni sem tudom. Vajon hogyan csinálhatták? A környék összes madarát összetrombitálták, mert rövid időn belül hirtelen madárfelhő lett felettem. Persze, hogy a satnya ágaimon ilyen sokan el nem fértek, és az ennivalón veszekedtek. Így aztán, hogy veszekedés ne legyen, került alattam a földre is napra forgó bőven. Na azóta, ha látnátok, naponta 2-szer, délelőtt és délután, mennyi madár van rajtam, és a fűben, magot csipegetve, alattam. Biztosan ti is rácsodálkoznátok. Van itt többféle cinege. Csúszka, megyvágó, fenyőpinty és tengelic. Sok a zöldike és a barátposzáta. És jönnek még nagyobb madarak is. Rendszeres kosztosom a 2 fakopáncs. Ők csak a fagyos madárgolyót fogyasztják. Szóval én a csenevész kicsi diófa csak ámulok. Ilyen népszerű lettem. Csodálkozom. Milyen sok madár eszik naponta rajtam. Aztán arra gondolok. Meg sem hallom többet a rám aggatott jelzőket. Még hogy nyeszlet lennék. Na jól van, lehet kicsit fejletlen vagyok, de a madaraknak így is jó vagyok. Mióta ők vannak nekem, a telet is megkedveltem. Aztán te, aki most ezt a mesét hallgatod, felnőtt korban, nyáron, mikor 7 ágra süt a nap, látogass el felém, pihenj meg egy kicsit az illatos és dús lombjaim alatt. Megláthatod,
hogy az egykor csenevész fejletlen kicsi fa milyen formás és nagy fává cseperedett. A mesének meg vége lett. Nagy ölelés, gyere máskor is!